Szavira Marokkó atlanti partján fekszik. A várost a 18. század közepén alapította harmadik Mohamed szultán, aki tudatosan tengeri kereskedelmi központtá kívánta fejleszteni. A kikötő stratégiai szerepet kapott, innen indult az ország egyik legfontosabb exportkereskedelme Európa felé. A város szerkezetét francia hadmérnök tervezte, ezért a Medina Rács szerkezetű utcahálózata eltér a marokkói városokra jellemző organikus elrendezéstől. A tenger felé néző bástyák és erődítések a kereskedelem védelmét szolgálták. Szavirát gyakran nevezik a szelek városának. Az Atlanti-óceán felől érkező erős passzát-szelek nem csak az éghajlatot formálják, hanem a város mindennapjait is meghatározzák. Az elmúlt évtizedekben Szavira nemzetközi filmes helyszínné vált. A kikötő, a falak és a tenger közelsége vizuálisan karakteres környezetet biztosítanak történelmi és kortárs produkciók számára. A filmes jelenlét gazdasági hatást is gyakorol a városra, munkahelyeket és szakmai tapasztalatot teremtve. Szavirának különleges kapcsolata van a filmművészettel. A producereket azért vonzza, mert egy természetes stúdió. Vannak itt műemlékek, hegyek, erdők, dűnék és ott a tenger is. Mindez egy helyen. Ezért dönt úgy sok rendező és producer, hogy itt forgat. Ahogy ezen az interaktív kijelzőn is látható, az elmúlt több mint 30 évben rengeteg film készült itt. Természetesen ez nem az összes, csak a legfontosabbak, főként a nemzetközi produkciók. Amerikából, Latin-Amerikából, Kanadából, Európából, a világ minden tájáról érkeztek filmesek. Statisztaként és helyszínkeresési asszisztensként is dolgoztam a Trónok harca produkcióban, a forgatás előkészítési szakaszában. Forgattak itt a kikötőben, az északnyugati bástyánál. Szavira a 19-20. században jelentős zsidó közösségnek adott otthont. A városban élő zsidó kézművesek meghatározó szerepet játszottak az ezüstművesség fejlődésében. A filigrán technika, a kézzel sodort ezüstszálas díszítés generációkon keresztül öröklődött. Az ékszerek nem pusztán dísztárgyak voltak, törzsi hovatartozást, családi állapotot, társadalmi helyzetet jeleztek. A berber közösségek saját motívumrendszert használtak, amely régiónként eltérő mintavilágot eredményezett. A 20. század második felében a zsidó közösség nagy része elvándorolt, de a mesterség technikája megmaradt. Ma a műhelyek többsége a város szélén vagy ipari területeken működik a hagyományos kézi eljárásokkal. Egy ezüstműhelyben vagyunk Szavirában. Ez a mesterség nagyon régre nyúlik vissza a város történetében, egészen addig az időszakig, amikor az egyik legnagyobb marokkói zsidó közösség élt itt szerte a városban. Később sokan közülük különböző európai országokba költöztek, de fő mesterségüket, az ezüstművességet itt hagyták a következő generációnak, elsősorban a muszlim közösségnek. Ezt a technikát zsidó filigránnak nevezzük. Különösen jellemzőek rá a helyi művészi motívumok, például az úgynevezett életköre. A díszítéshez berber zománcot is használunk. Ez porrá őrölt színezett üveg. A zománcport vízzel keverik össze, így viszik fel a felületre, majd magas hőmérsékleten, körülbelül 750 Celsius fokon kiégetik. A folyamat végén ellenőrzik a minőséget. Ez itt a mezúzának nevezett vallási szimbólum. A zsidó közösség a házak bejárati ajtófélfájára helyezte el.
A mezúza a judaizmushoz kapcsolódik, és a főbejáratnál kap helyet. Mielőtt belépnek a házba, vagy kilépnek onnan, megérintik, majd megcsókolják. Ez a motívum pedig a Szaharából származó berber törzsekhez kapcsolódik. Marokkóban több mint 21 törzs él, mindegyiknek saját jelképes mintavilága van, amely megmutatja, melyik közösséghez tartoznak. A berberek fő szimbóluma a Z betű. Ezt mindenhol megtaláljuk, és látható a berber zászlón is. Az amazigh népet jelöli, ez a berberek eredeti neve, és jelentése szabad emberek. Ez itt a Fatima keze. A marokkói házak bejáratánál gyakran helyezik el. Sokan úgy tartják, hogy megvéd a rontástól és a szemmelveréstől, jó energiát hoz és távol tartja a rossz szellemeket. Különböző mintákkal készül, de az alapforma minden esetben ugyanaz, amit itt is láthatunk. Ez inkább női szimbólum. Ha egy lánynak egy darab van belőle, az azt jelenti, hogy egyedülálló. Ha egy nő két oldalon viseli, az a házasságát jelzi. Ha gyermekük születik, további függők kerülnek rá külön láncokon. Ezek mutatják, hány gyermekük van. Itt minden ékszer 925-ös fémjellel ellátott ezüstből készül. Az ezüstöt és az aranyat is tudjuk tesztelni. Például úgy, hogy enyhén megdörzsöljük a felületet. Ha nem valódi ezüst, a kék elszíneződés eltűnik. Ha valódi tiszta ezüst, kék nyom marad a felületen. Ha nincs benne ezüst, a szín teljesen eltűnik. Ezüst esetében a kék nyom megmarad, ez bizonyítja, hogy valódi tiszta ezüstről van szó. Az ezüstműhelyet elhagyva a város pereme felé indulunk. A tenger felől érkező szél itt már szárazabb levegővel keveredik, és a dűnék, köves fennsíkok között feltűnnek azok a különös csavarodó törzsű fák, amelyek a régió egyik legértékesebb természeti kincsét adják. Ezek az argánfák, amelyek kizárólag Marokkó délnyugati részén honosak. Az itt húzódó argánerdők az UNESCO bioszféra rezervátumai közé tartoznak, hiszen a fa rendkívüli módon alkalmazkodott a száraz, félsivatagi éghajlathoz. Mély gyökérzete stabilizálja a talajt, védi a vidéket az elsivatagosodástól, és fontos szerepet játszik a térség ökológiai egyensúlyában. De az argán nem csak természeti csoda, az itt élők számára valódi kincs. Olaját évszázadok óta használják élelmiszerként és gyógyászati célokra is. Az argán termése kezdetben zöld, akárcsak az olívabogyó. Ahogy érik, sárgás színű lesz, a szüret ideje június, július és augusztus, vagyis a nyári hónapok. A fa tudományos neve Argania spinosa. Első ránézésre hasonlíthat az olajfára, de valójában különbözik tőle. Az argánfa levelei simábbak és puhábbak, mint az olajfa levelei, ráadásul az argánfának tövisei is vannak. Ez itt pedig a legidősebb argánfa a környéken, több mint 500 éves, és még mindig terem. Az argánolajat gyakran nevezik Marokkó aranyának, nem a színe miatt, hanem gazdasági és kulturális jelentősége okán. A mag feltörése és az olaj kinyerése hagyományosan kézi munkával történik, többnyire női szövetkezetekben.
Éppen összezúzom a magokat, hogy egy pasztát kapjunk. Ezek pörkölt argánmagok. A hagyományos kézidarálóban őröljük meg őket, így lesz belőle ez a massza. Ebből a pasztából készül az étkezési argánolaj. A különbség az, hogy az étkezési olajhoz pörköljük a magokat, míg a kozmetikai olajhoz nem pörkölt, nyers magokat használunk. Az étkezési argánolajat salátákhoz használjuk, vagy kenyérrel tungolva fogyasztjuk. Azt mondják, jó a cukorbetegeknek, segít csökkenteni a vércukorszintet és kedvező a koleszterin szintre is. A kozmetikai olajat a nyers, nem pörkölt magból készítjük. Nagyon jó különböző bőrproblémákra, például viszketésre, ekcémára, pikkely-sömörre. Arckrémként is használjuk, hidratáló és öregedésgátló hatása van, különösen száraz bőrre ajánlott. Kezdetben egyetlen család alapította ezt a céget 4 nővel. Mára azonban nagyra nőttünk, jelenleg 60 nő dolgozik itt. A szövetkezet működése egyszerű elven alapul, együtt dolgoznak, együtt tanulnak, és közösen viszik tovább azt a tudást, amely generációról generációra öröklődik. Az argán Marokkó aranya, ma már nem csak a kultúra része, hanem gazdasági lehetőség is azok számára, akik ezt a több évszázados tudást nap mint nap életben tartják.